Sziasztok! 2025. augusztus 26-a, körülbelül dél van. Idei második külföldi motoros túrán, már megint én meg a Multistrada. Itt vagyok Rábafüzesen, a határátkelőtől körülbelül 200-300 méterre. Ma már lenyomtam 200 kilométert, a Balatontól indulva föl Veszprémig, aztán a 8-as úton végig idáig. A 8-as út azért egy jó választás szerintem, mert szinte végig normális minőségű és kevés települést érint, elkerüli a legtöbbet, és ezért jól lehet rajta haladni. Hát itt a határ előtt az utolsó 10 kilométer az sajnos szar minőségű. Na de, hogy miről van szó? 3 nap. Az első nap a Bledi tóig megyünk, ott a tó közelében egy másik településen van egy szállás lefoglalva, úgyhogy a mai nap olyan 460-470 km, aztán a holnapi nap, ja igen, és ma úgy megyek, hogy Rábafüzesnél átmegyek az osztrák határon, és Ausztriába végig, és akkor csak a legvégén Szlovénia. Holnap 200-300 km szerpentinezés Szlovéniában, az lesz a lényegi része ennek a túrának, és aztán a harmadik nap pedig vissza. Még nem döntöttem el, hogy ugyanezen az úton Ausztrián keresztül jövök-e majd visszafelé, vagy pedig Szlovénián ez a Celje, Maribor, stb. Útvonal, amerre egyébként az autópálya is megy. Én nem autópályán megyek, mert egyrészt nem akartam fizetni, másrészt motoron nagyon utálom. Autón jó, de motoron én utálom az autópályát, mert halálosan unalmas. Úgyhogy a lényeg, hogy 3 nap, ma egy kis Ausztria, aztán holnap meg holnap után Szlovénia, valószínűleg nagyon sok kanyarral, gyönyörű hegyvidékes tájjal, szerpentinekkel, meg persze a tapasztalataimmal és a tanácsaimmal. Úgyhogy ha mindez érdekel, akkor tartsatok velem ma is. A határon simán csak át kell gurulni, megállni sem kell. Utána egyből megjavul az útburkolat minősége. A navigáció megjelenítésére továbbra is a CarPuride V712D-t használom nagy megelégedéssel. Link a leírásban. Az osztrák táj eleinte lapos, nem túl izgalmas. Helyzetjelentés, meg különben elfelejtem, amit mondani akarok. Olyan 120 kilométert jöttem már Ausztriába, körülbelül még 140 van vissza. Hát ez az első 100 kilométer, ez nem igazán élvezetes, nagyon sok a kis település. A települések között viszont nem 90 van, mint Magyarországon, hanem 100, azért ez könnyebbség. És sok helyen 78 van, tehát nem, ahol nem muszáj, ott nem csökkentik le a sebességet 50-re, van 50-es szakasz is elég sok, úgyhogy nem olyan jól lehetett haladni, viszont egy 10 kilométerrel ezelőtt elkezdtünk így feljönni a hegyek közé, és itt egészen jó lett. És ezen a részen, ahol itt elkezdődtek a kanyarok meg fölfelé jövés a hegyre, itt egész sok motoros lett hirtelen. Hát most persze pont nem jön egy se, hogy meg tudja mutatni, de amióta itt megettem néhány süteményt, meg ittam egy kólát így a végére, hogy
meg legyen az energia, azóta már elhaladt vagy 10-15 motoros. Na, megyünk tovább. It's the best I ever had. But let me tell you, baby, oh, it's something I just can't see. But something's got a hold on me. All kinds of trouble, yeah. Every kind of fate, but I ain't seen nothing, oh, like what you do to me. But something's got a hold on me. Hihetetlen az meg, hogy az 5 kilométeres szerpentin, ami felvezet ide a szálláshoz, végig, de tényleg a legelejétől a legtetejéig tele van valaki ide, nem tudom, hogy ez gázolaj, vagy hajtóműolaj, vagy mi a kurva anyja, de az meg tele van fosva az egész végig. Ha rámegyek, akkor eleszek, összeolajozva az egész gumit, ha nem megyek rá, akkor meg folyton jönnek szembe az autók, és nem lehet elférni az út másik felé. Mert közben nézem, milyen szar ez az út. Ide 5 kilométeres szerpentin vezet fel a szálláshoz. Nyilván ezt láttam akkor is, amikor lefoglaltam, de hát azt nem gondoltam azért, hogy tele lesz olajjal. Na mindegy, sikerült fölérni, csak az a baj, hogy holnap majd még le is kell menni, meg még holnap után is ugyanúgy föl, mert mind a 2 nap itt lesz a szállásom. Na mindegy. Na nézd meg, túlzad meg, ez meg mégis a végére egy brutál kanyar. Na. Sziasztok! Másnap reggel, tegnap már nem volt erőm videózni, mert azért ez a több mint 7,5 órás út, majdnem 500 km lett a végére, nagyon fárasztó volt. Ugye azért nagyon nem mindegy, hogy 500 kilométert úgy mész, hogy egyenes
úton, vagy pedig úgy, hogy közben van mondjuk 100 km-nyi szerpentin, mert az szerintem ilyen 5-szörös fárasztósági faktor, hogyha szerpentinen kell menni. Na mindegy, a lényeg, hogy megmutatom gyorsan a szobát, ez egy kétágyas szoba, amit tudtam foglalni, ez a Dom Pristava nevű vendégházi Jesenice fölött néhány kilométerrel, ez egyébként a Bledi tó közelében van, ilyen 10-15 kilométerre van a tó. Kétágyas a szoba, van benne egy mosdó, sajnos fürdőszoba nincsen a szobában, hanem itt a szinten van egy külön, hát azt majd mindjárt megmutatom, azért az hagy némi kívánnivalót maga után. Egyébként a hely hát nem nagyon modern, de tiszta, igazából a szoba az rendben volt, nekem ezzel nincs problémám. Ez volt messze a legolcsóbb szállás a környéken. Ennél olcsóbban csak az ilyen hostel jellegű szállások voltak, ahol 10 ágyas szobába kapsz egy ágyat. Ehhez képest mondjuk fele kétharmad pénzért, ez 37 000 forint volt 2 éjszakára egy főnek, hát nem olyan kevés ahhoz képest, hogy milyen, de végül is elfogadható, és mondom, ez messze a legolcsóbb volt a környéken. Majd mindjárt megmutatom kívülről, és ez egyébként egy ilyen régi épület, és kicsit ilyen labirintus. A villanyok, automaták már ahol, itt nem, és hát itt van a fürdőszoba, hát egy piszoár, egy WC, 2 mosdó, meg a zuhanyzó. Na most az például az első, hogy a zuhanyzónak az ablaka ide az udvarra néz, és átlátszó, tehát hogy levetkőzöl, akkor egyből látnak. Hát ennyi, egy ilyen egyszerű, de igazából az a baj, nem tudom itt a felvételen mennyire fog látszani, hogy gyakorlatilag a fogák mindenhol ilyenek, ez kérlek szépen penészes, ahogy a plafon is az egész, meg az elzió, ami nem működik. Szóval na, azért ez nem az igazi. Amúgy már itt is 1000 méteres tengerszint feletti magasságon vagyunk. Tehát nézd meg, itt is az ablakon kinézek, és már ilyen kirándulóhely. Ott a háttérben, ott nem tudom mennyire látszik. Próbálom mutatni. Ott egy tehén legel, egy villanypásztoron belül, és egész éjjel is kolompolt, de igazából ez nem volt zavaró. Na, itt van maga az épület, ez egy ilyen régi, nem tudom, turistaház vagy mi lehetett, aztán én úgy látom, hogy egy család üzemelteti, ilyen padok, meg mindenféle van, és tényleg itt fönt van a hegytetőn a természetben, és egyébként ott van lejjebb van az autóknak való parkoló, de a motort megengedték, hogy itt az épület mellett parkoljon. Ez is jó. Már egész jó az idő, egyébként 20 fok alatt van, de süt a nap, úgyhogy nem lesz ma sem rossz, azért egyébként a vastagabb jacket, meg a vastagabb nadrágot hoztam, meg hát ma azért 2000 méter magasra a Mangart közelébe is felmegyünk, ott szerintem hűvösebb lesz. Most először induljunk a tó felé, aztán addig hadd melegedjen az út, majd utána vágunk neki a szerpentineknek, gyertek! My daddy taught a lesson when I was 12 years old. Hand me down a guitar, and she teach me about my soul. She ain't that good looking, she will do for now. You say there's power in how that guitar sounds. Well, I learned my lesson with my daddy's hand me down. Never taught a lesson when he put it in my hand. Gave me that old guitar. Na, itt a híres nevezetes Bledi tó, ez a, hát talán Szlovénia leggyakrabban látogatott látnivalója. Itt a háttérben 50 méterre tudtam leparkolni a motorral, és hát
itt a tó, egyébként ez mellesleg strand is, és hát mindjárt megmutatom azt a képet, aminek az elkészítéséért valójában mindenki eljön ide. Most olyan 9:30 van délelőtt, és ahogy láthattátok az előző képeken, már nagyon sok autó vonul lefelé, pedig 2 út van, és én direkt azt választottam, ami a Google szerint kevésbé forgalmas, de hát így is már elég nagy tömegbe sikerült belefutni. Ez a tó arról nevezetes, hogy a közepén van egy kis sziget, ott, és azon található egy templom, és oda egyébként hajó kirándulás, ilyen csónak kirándulással be is lehet menni. Na nézzük meg, hogy az Osmo Pocket 3-nak milyen a digitális zoomja. Ráközelítek, 2-szeres zoomot tud, hát ennyi. Amúgy nagyon szép a környék. Nos, erről ennyit, a turista látványosság megvolt, most jön az, hogy elindulunk, megkerüljük a Triglavot, és aztán a fő célunk a Soca folyó mentén lemenni, és utána pedig föl a Mangárt csúcsa mellé. Hát a csúcsra nem lehet felmenni, mert az 2700 méter, de egy 2000 méter tengerszint feletti magasságon lévő parkolóig fel lehet menni motorral. Ez a cél, az innen körülbelül olyan 110-120 kilométer, és akkor utána meg még egy másik úton fogunk visszamenni a szállásra. A mai nap összesen körülbelül olyan 220 kilométer lesz, rengeteg szerpentinnel. Abban lesz egyébként a Triglav mellett olyan is, ami macskaköves, annak azért nem örülök, de hát meglátjuk. Gyertek! Na, első kilátópont út közben, körülbelül 50 kilométert jöttünk. Hát láthattátok, a vége az már nagyon szuper szerpentin, kár, hogy ilyen macskaköves, de igazából nem rossz. Megnézzük, hogy
innen milyen a panoráma. Oda fölmegyek ahhoz a kis házhoz. Hello. 10 euro, please. One euro. Okay. 10. 10. 10 euro per Okay. bottle. Okay. Just a sec. And this road is 9 kilometer. 9, yeah. It's open. Okay. And last kilometer, 1 kilometer is closed. The last one. The last one. Uh-huh. The park Yes, parking in is okay.
stop her now, but there was nothing I could do. But I know a place down yonder where bad times they are few. Gonna leave my troubles and my hard times too. Gonna leave my worries down at the House of Blues. See a black cloud coming, got holes all up in my roof. Can't stop no rain now, brother, just let it come on through. But I know a place down yonder where the rain won't break through. Gonna leave my troubles and my hard times too. Gonna leave my worries down at the House of Blues. Yeah. Hát amint láthattátok, feljöttem, de ez egy köztes parkoló, és itt valamiért le van zárva, és nem is 1 kilométer, nekem azt mutatja a Google, hogy 1,9, ami még azért elég sok, főleg úgy, hogy valójában idáig ez a szakasz ez nem volt semmivel se jobb, mint az a rész, ami előtte volt, amin jöttem, tudom én, 30 kilométert ingyen, ezen megjöttem hetet 10 euróért, és ráadásul itt, hogyha körbenézel, látod, hogy valójában egyik irányban sincs panoráma, tehát ez a parkoló, ez nem tudom minek van. Ja, hogy azért, hogy itt vissza lehessen fordítani az embereket, és nem áruljuk el nekik, hogy itt fönn nem fognak látni semmit, csak azt nem értem, hogy miért nem engednek följebb. Ugyan párában van, de hát most attól még motorozni lehetne. Az egyébként durva, itt vannak az arcok szintén a biciklivel, hogy mennyi biciklis van, láthattátok, és olyanok is 80 évesek, vagy nem tudom, tehát hogy, és feljönnek ezeken a hegyeken. Szerintem én 1 kilométert nem tudnék ilyen 10-15%-os emelkedőkön fölfelé biciklizni, ezek meg ki tudja, napi 50 kilométereket nyomnak ilyen terepen. Nagyon durva. Na azért így a parkolótól eljöve egy 50 métert, itt már azért van valami panorámaféle. Azért az nem annyira undorító. Sajnos, hogy ilyen párás a levegő, mert így nem lehet messzire látni. Na nézzük, mit mutatnak nekünk itt a táblák. A Triglav Nemzeti Park érdekességei, hol vagyunk. Igazából nem tudom, melyik a Mangart, nem tudom, hogy melyik, hát arra felé megy fölfelé az út. Gondolom, hogy arra van valahol a ködben, az még 700 méterrel magasabb. Sőt, az a parkoló, ami 1,9 kilométerrel följebb van, az van 2000 méter tengerszint fölötti magasságon. Most nem tudom, mennyin vagyunk. A hegy meg 2700, szóval nagyon messze vagyunk még a csúcstól. Úgyhogy a verdiktem az, hogy nem tudom, hogy milyen lenne a felső parkoló, de ilyen párás időben és hogyha csak idáig engednek fel, akkor én nem vagyok benne biztos, hogy ezért megéri kifizetni a 10 eurót, mert egyszerűen annyi hasonló szerpentin van ingyenesen bármerre indulsz el itt a Triglav Nemzeti Parkban, hogy ezért a 7 kilométernyi kanyargásért nem éri meg külön fizetni, szerintem.
listen, brother, you get hard times too. Your soul is selling now, and nothing you can do. But I know a place down yonder for bad times they are free. Gonna leave my troubles and my hard times too. Gonna leave my worries down at the house of blues. Na, mint láthattad, visszafelé egy másik úton megyek. Átjöttem Olaszországba, mert így a legrövidebb visszamenni a szállásra. És igazából mára ennyi elég volt nekem. Tegnap nagyon kifáradtam, mára meg beteltem már a kanyarokkal. Nyilván a videón nem lesz rajta minden, mert az végtelen hosszúságú lenne. De hát boltba bőven, meg hát még egy olyan 60 km vissza a szállásig, úgyhogy igazából mára ennyi. Reggel esett egy negyed órát, ami arra elég volt, hogy a szállástól lefelé ne csak olajos, hanem vízes is legyen az út. Gondolhatod, hogy örültem. Volt, ahol több is eshetett, de mire megálltam volna felvenni a vízálló kamáslit a cipőmre, pont ki is értem a vizes területről. Na, sziasztok! Harmadik nap reggel, ott elindultam, sajnos egy kicsit esett az eső, úgyhogy vizesek az utak, de ez ilyen lokális eső volt, nincs mindenhol. Végül is úgy döntöttem, hogy Szlovénián keresztül megyek Celje felé követve az autópályát, és aztán Letenyén megyek át, és onnantól kezdve meg a Magyarországon az M7-esen veszek egy egynapos matricát a motorra, mert minél hamarabb haza akarok érni, mert igazság szerint úgy érzem, hogy erre a 3 napra kimotoroztam magam, úgyhogy tulajdonképpen a mai nap már nem az élvezeté, hanem a hazaérésé, de azért nyilván be fogom nyomni a kamerát, amikor szép tájakon járok, vagy jó kanyargós utakon, meg közben elmondom, hogy mik voltak a tapasztalataim ezzel az úttal kapcsolatban, magával a helyszínnel, meg úgy egyáltalán az időponttal, meg mindennel, úgyhogy maradjatok velem továbbra is. Ide átjöttem egy Spárba megvenni mára a kaját, vettem egy ilyen szalámit, meg egy halkonzervet, meg tegnapról van még kefir, meg kenyér, hát ez lesz a mai 2 étkezésem. Én az ilyen túrákon beérem ilyen olcsó és egyszerű kajákkal, gyorsan megeszem, aztán megyek tovább, mert éppen csak elindultam, és már 11 óra és több mint 7 órát ír a Google Maps az útra. De csak egy megjegyzés, ugye ahogy az első nap mutattam, felvettem a vastag nadrágomat meg a vastag jackimet, mert hideget mutatott ide, ilyen 21-22 fokokat mind a 3 napra, hát ehhez képest tegnap is 27 volt, meg már most is süt a nap, és van legalább 26, a hőérzet szerintem 28 legalább, és pusztulat ebbe a ruhába. Az a baj, múltkor Horvátországban meg alulöltöztem, akkor fáztam odafelé úton, most viszont mind a 3 nap nagyon sokat izzadtam, kibaszott melegen van, és most ráadásul Magyarországra meg 34 fokot mutat mára, úgyhogy nagyon durva lesz szerintem otthon ebben a ruhában. Hát nehéz eltalálni, az minden esetre nagyon fontos, hogy amikor ilyen meleg van, akkor nagyon könnyen kiszárad az ember. Én tegnap is azt vettem észre, már délutánra fájt a fejem. Ittam ugyan 1 liter vizet összesen útközben, de mivel folyamatosan izzadtam, valószínűleg ennél sokkal többet veszítettem, úgyhogy ez egy nagyon fontos tanulság, hogy motoron a ruhában lehet, hogy észre se veszed, hogy mennyi vizet veszítesz, csak azt, hogy már össze van ragadva a szád, és a végére ez a koncentráló képességben, meg egyebekben is megjelenik, és negatív hatással van, úgyhogy nagyon fontos, hogy folyamatosan inni kell eleget.
A gyors haladásba vetett reményeim sajnos gyorsan szertefoszlottak, ugyanis szinte végig települések és 50-es korlátozás, és mindenhol szerintem indokolatlan szakaszokon is záróvonal. Sokszor úgy követték egymást a 4-5 házból álló falvak, hogy elhagytam a végetáblát, és már látszott a következő eleje. Iszonyat. Zsalec környéke híres a sörbe való komlóról, ezt 3-4 méter magas lugasokra futtatva termesztik, az út mellett is láthatóak az ültetvények. Félre kellett álljak, megsülök, leveszem a hosszú ujjút is, de sajnos mindenképpen meg fogok sülni. Mert ennek a Jackie-nek csak ilyen kis szellőző cipzárjai vannak, még van direkt ilyen hálós elejű nyári Jackie-m, hát az előrejelzés azt mutatta, hogy ilyen 21-22 fokok lesznek 3 napig, hát ehhez képest 28 sajnos. Basszus, nem ajánlom ezt az útvonalat, azt mondtam, ez a Celje felé Szlovénián keresztül. Végtelen sok kis település van, és köztük ilyen 1-1 kilométerekre fel lehet gyorsítani. Csak hogy érezd, hogy miről beszélek, most már több mint 2 órája jövök a Spártól, ahol kajáltam, és 110 kilométert tettem meg, szóval ez nem jó ez az útvonal. Ausztria felé kellett volna menni visszafelé is, de most már mindegy. Nyomom tovább. Hogy tanulság van-e? Talán annyi, hogy ez a célpont azoknak ideális, akik a kis tempójú, meredek, hajtőkanyaros szerpentineket szeretik. Lendületes menésre jobb például a horvátországi 8-as út. Nekem ez a 3 nap szállással, kajával, tankolással, a Mangart belépővel és egy egynapos magyar autópálya matricával összesen 85 000 forintból jött ki. Sajnos muszáj áldozni rá, ha kanyarokat akarsz, mert Magyarországon nem sok van. Remélem tetszett ez az út is, ha igen, nyomj egy lájkot, adj egy hype-ot, és iratkozz fel, ha még nem vagy. Sziasztok!